Sziasztok, itt ülök Vizi Csacsival a madridi EULCS döntőn, ahol ugye most már másodjára voltál. Sajnos ezúttal sem jött össze az első hely. Hogy vagy te, illetve milyen állapotban van most a csapat? Hát most kicsit jobban vagyunk már, eleinte nyilván megviselt mindenkit, egyeseket jobban, mint másokat, de most sikerült elfogadnunk, hogy igazából szerintem jól játszottunk, akadtak hibák és emiatt vesztettünk, de annyival rosszabbak nem voltunk a Fnaticnál, és ez jövőt tekintve mindenképpen biztató. Amikor jöttél ide az interjú fele, azért nem tűntél annyira szomorúnak, és emiatt is lenne egy kérdésem, hogy így az utóbbi évek során azért most már eléggé régóta profi vagy. Úgy gondolod, hogy mentálisan most már ezeket jobban kezeled, felkészültél rájuk, és jobban le tudod ezeket reagálni? Hát azt nem mondanám, de amit mindenképpen így elhoztam ebből a szezonból, az a pozitivitás. Ahogy a sportpszichológusunk mindig ezt súlykolja így belénk a pozitivitást, és igazából most van még egy pozitív kép, ugye a regionális kvalifikáció, amin részt fogunk venni, úgyhogy nem lehet itt buslakodni, hanem jövőbe kell nézni. Hát ugye ezzel a 90 ponttal most hát mondjuk úgy dobogó legfelső lépcsőfokára érkeztetek, tehát nektek úgymond egy BO5 van hátra, és akkor hát, ha összejön a világbajnokság. Melyik csapattól tartotok a leginkább a többi háromból? Én úgy érzem egyébként, hogy a Splice az lesz a befutó, valószínűleg ellenünk majd. Most kicsit le vannak becsülve, meg nagyon régen látták őket játszani, ugye a nézők ugye általában, de mi gyakoroltunk ellenük, és én őket tartom most a legesélyesebbnek. De szerintem így rajtuk kívül azért mi vagyunk a legesélyesebbek, főleg, hogyha sikerül hasonló teljesítménnyel előrukkolni, mint a Fnatic ellen. Hát ugye a Splice egyszer már keresztbe húzta a számításait, pont az utolsó lépcsőfoknál. Mi az, ami szerinted most ezúttal másképp alakult? Ugye teljesen új csapat, hát mondhatni új csapattal vagy. Mi az a plusz, amit bele fogtok tenni, hogy ez most ne történje meg, és végre a VB-n láthassunk téged? Igen, keresztül húzták a számításainkat, de akkor pont ellenkező volt a szituáció. Mi voltunk azok, akik végigmenekteltek a regionális kvalifikációban, és szerintem ott már kicsit elfáradtunk arra a szériára, de úgy éreztem, hogy ott mi voltunk a jobb csapat. Ezúttal viszont én biztos vagyok benne, hogy mi vagyunk a legerősebb csapat itt ezen a versenyen, és mi vagyunk akik legutoljára játszanak, tehát kipihenten az ellenfélből jól felkészülve várhatjuk majd a találkozót, miközben ők sokkal kevesebbet fognak tudni rólunk, illetve fáradtak lesznek majd a korábbi szériák. A tavaszi szakasz egy kicsit gyengécskére sikerült, hogy a 8. helyen végeztetek, és valahogy egy szakasz alatt sikerült egészen a döntőig felküzdenetek magatokat. Hogyan zajlott le ez a változás? Nem is feltétlenül játékszinten, de így mentálisan. Tehát mi volt az a löket, ami ténylegesen elindított titeket felfele, azon kívül ugye, hogy Pride helyett Amazing játszik? Hát az, hogy Amazing megérkezett a csapathoz, ez mindenképpen egy nagy löket volt, mert eléggé kiegyensúlyozta a csapatot, illetve ezen kívül a sportpszichológusunk is együtt dolgozott velünk a szezon kezdetétől, míg a tavasz szezon végére érkezett csak meg, az utolsó 2 hétre, úgyhogy olyan nagy befolyása nem volt. Szerintem ez a 2 faktor ez sokat segített, illetve mi is tanultunk a tavaszi szezon hibáiból, és ezt megpróbáltuk a nyári szezon során kijavítani. Itt a sajtókonferencia során a Fnatic külön kiemelte a Popidat, amit viszont nem láthattunk most így a döntő során. Ennek mi volt az oka, vagy hogy nem került végül kiválasztásra? Hát kicsit kaotikusak voltak most a meccsek, főleg itt az utolsó, amikor más terveztünk, mint ahogy alakult ez a draft, és kicsit belerohantunk ebbe a Cho'Gath pickbe. Én szívesebben vártam volna még toppal, és jobban átnézem az ellenfél csapatkompozícióját, de nem lehetett. Úgyhogy ez most így alakult, de szerintem ettől függetlenül erős draftunk volt az utolsó meccsen is, és meg is lehetett volna nyerni. Ez igazából nem pikkeken múlt, hanem ahogy mi játszottunk, tehát inkább a játékon ment el. Ha lenne egy dolog, amit most megváltoztathatnál a mai napban, így a döntő során, mi lenne az? Hát szerintem valamit a második meccsen kéne változtatni, mert ott teljesen kontrollban voltunk. Én személy szerint azt változtatnám meg, hogy amikor a Sion leutazott botra, akkor én recalloltam volna toppon, és hagyom, hogy a minion hullám az
lassan felén pusoljon, és akkor a Fnaticnak vissza kell menni a botron, és nem tudnak ilyen óriási nyomást kialakítani. Ez például egy jó változtatás lehetett volna. Arra lennék még kíváncsi, hogy azért most már elég sok éve profiként játszol. Van az a pont, ahol ebbe bele lehet fáradni? Ugye te most azért elég jó formában vagy. Érezted-e valaha azt, hogy esetleg valami másra vágysz most már? Nem éreztem, még mostanában se érzem, úgyhogy szerintem ameddig élvezi az ember, addig csinálja, és én mindig is így voltam vele, úgyhogy ez így is maradt szerintem. Ha sikerül kijutni a VB-re, akkor melyik az a csapat, aki ellen mindenképp szeretnél játszani? Hát valami kórait mondanék, szerintem Katie. És végezetül mit üzensz a magyar rajongóknak? Ezt már mondhatod a kamerába is akár. Köszönöm szépen a sok támogatást és szurkolást itt a helyszínen is, illetve a streameken keresztül, és nagyon szépen köszönjük, illetve remélem sikerül majd kijutni még a VB-re. Köszönjük szépen az interjút. Én voltam, Vizi Csacsi volt. Sziasztok!